Azt mondják, hogy kétféle ember van. Az egyik, aki késik, a másik, aki nem. Szerintem van a harmadik, aki időben ér oda. Többiek már gyülekeznek, vajon hányan mondták vissza ezt a kihívást? Mindenki itt lesz? Dehogy is. Sokan hiányoznak. Megjöttek fel? Mindenki beteg lett. Ez azt jelenti, hogy ha van egy nagyobb kihívás, akkor az emberek megbetegednek? Hát ezek szerint. Kisebb-nagyobb sikerrel készül. Nem, szerintem nem lesz izgalmas. Örülök, hogyha valamit össze tudok hozni. Nem tudtam, mi a feladat, de azt megoldottam a feladat. A legjobb tudásom szerint. Arról tudsz, hogy ugye előadás kell. Ja. Nem lettem se beteg, se nem volt jobb program, szóval itt vagyok. Eszternek az életét teljesen átéljük. Teljesen megértjük azt, hogy nem sikerült neki betegnek lennie, így elő kell adnia, tehát a feladatát el kell végeznie. Ez egy nehéz dolog mindenkinek, de nézzük a következő áldozatot. Hát sok minden van a fejemben. Ebben? Egy szó sincs a fejemben. Igen, készültem, majd valami jön. Aha. Szoktál sírni az elmúlt 2 hétben? Igen, szoktam, ma is sírtam már. Ja, még jó, hogy lehet sírni. Hát, megpróbálok majd most nem 1 órát csendben állni. Most csak olyan dolgokat csinálunk, ami új mindenki számára. Olyan feladatban kell elmélyülni, amit még soha nem csináltunk, ami kikezdi az eddigi képességeinket. Nem fogjuk rangsorolni az előadásokat vagy a produkciókat. Mindenkinek a rangsorolása az életben fog megjelenni, tehát amit most letesz az asztalra, annak az eredménye kell megjelenjen az életében, mint egyfajta pozitívum. A sport az életszerű, mert minden edzés egy kihívás, és minden edzésen át lehet menni valamilyen új határokon. Ha ezt a határt átlépjük, akkor lesznek a rekordok, akkor lesznek azok az új képességek, amivel majd a későbbiekben akár nyerhetünk mások ellen. De ezért meg kell szenvedni. Ez olykor fáj, de ha közben örömet érzünk, akkor ez mind feletteti. Tehát felkészültél valamiből, tudtad, hogy mit szeretnél, előtte tudtad, hogy mit szeretnél csinálni, elnyújtál felé, de nem foglalkoztál azzal, hogy amikor meg lesz az alkalom, amikor előadhatod, az milyen minőségben fog megtörténni. Foglalkoztam vele, de nem lett 100%-os. Tehát nem elegendő az az idő, vagy az a foglalkozás, amit rászántál. Igaz? Hogy gondolod, ha otthon gyakorlod és sokat próbálgatod ezt az egészet, abban az esetben többször átéled ezt a szenvedést, amit most volt, amit most éreztél? Igen. Ebben az esetben, ha többször átéled, akkor lehetséges, hogy amikor ide ki kell állni élesben, akkor már nem szenvedsz? Hát lehetséges. Azt is el lehet mondani akkor erről az egészről, hogy a felkészülési időszakban minél többet szenvedünk, minél jobban megszenvedjük azt, hogy milyen lesz majd a jövőben az az esemény, annál inkább nem fogjuk az eseményt magát megszenvedni. Ez így helyes? Igen. Ha felhívhattál volna engem, és megkérdezheted volna azokat a kérdéseket, ami időközben felmerült, és pontos választ kaphattál volna tőlem, ez segített volna neked? Hát lehetséges, hogy akkor sokkal jobb lett volna a prezentáció. Sokkal jobb lett volna a prezentáció, de most, hogy saját magad válaszoltad meg ezeket a kérdéseket, hogy érzed, sokkal jobban a tiéd a tudás? Abszolút. Ezért jó, hogy nem hívtál fel? Jó. Nekem is. Akkor segít az önálló munka abban, hogy eredményesek legyünk? Igen, azt határozottam. Ugye nagyon sok információhoz jutunk akkor, ha segítséget kérünk másoktól, és mások elmagyarázzák nekünk azokat a kérdéseket, amelyek minket foglalkoztatnak. Így nagyon gyorsan haladhatunk, és a tudásunk szélesedhet. Viszont akkor, amikor saját magunk vagyunk ráhagyva a saját magunk problémáira, feladataira, és kitaláljuk a saját megoldásokat, akkor ez a tudás belénk ivódik, ez egy mély tudást fog eredményezni. Segíti a fejlődést az önálló tevékenység.
Hát mondjuk elindulni, szerintem, hogyha az ember el akar, akkor ott ez egy gátló tényező, mert ott még nincsenek meg azok az információk. Tehát hiába akarok elindulni, hiába akarok más csinálni, pontosan ugyanaz fog velem történni, ami eddig, még akkor is azt hiszem, hogy nem, mert nincsen egy olyan külső impulzus, ami alapján haladni tudnék más irányba. Tehát ilyenkor mondjuk gátol. Ez a Leaderfarmban nagyjából így is nézett ki, tehát hogy az elején ugye hát meg én is így kell a vezető, az életemben. És egyszer csak ott van a pont, amikor rád kell vegyed, és saját magad kell csinálni, igen. Akkor a tiéd a feladat, igaz? Igen. Most az oktatásban lóvá tesznek minket, az életben is, pedig nagyon sokat tanulhatunk a lovaktól. Sajnos az ember idomította a lovakat, idomítja az világot maga körül, és idomítja saját magát is, mármint a saját civilizációban lévő részeket, a többi embert. Ezt tanuljuk, és ezt tanítjuk egymásnak. Tanuljunk abból, hogy látjuk azt, hogy van egy értelmes másik civilizációnak egy része, mondjuk a ló és a lovak, és tanuljunk abból, hogy ezek a lovak mennyire másképp viselkednek a szabadban, és mennyire másképp viselkednek velünk, és tanuljuk meg azt, hogy milyen hibákat követtünk el ellenük. Ne gondoljuk azt, hogy a lovak ellen követjük el a hibát, hanem értsük meg azt, hogy a világ ellen követjük el a hibát. Egy-egy adott kérdésre sokkal jobban kell koncentrálnunk. Sokkal jobban ki kell dolgozni a kérdésekre adott válaszokat. Sokkal szélesebb körben kell látnunk a világot. Ez történt az elmúlt hetekben Milenánál. Igaz? Igen. Ma mikor keltél? Ma nem feküdtem le. És tegnap? Tegnap 5-kor feküdtem, 6-kor keltem. Tehát olyan nagyon sokat nem aludtál? Nem, az ideúton aludtam egy 15 percet. Az bőven elegendő ahhoz, hogy lenyomd a play gombot a filmen, igaz? Igen. Viszont a filmen mindent felvettél, amit szerettél volna. Igen, azt hiszem. Bár tudnék mit változtatni rajta, de a lényeg benne van. Miközben készült a film, te milyen változásokat tapasztalsz magadon? Hát magát, a vezérötletet azt kigondoltam, de azon is nagyon sok mindent változtattam így a forgatás közben, mert mindig új párhuzamokat találtam a lovak és az EOS között, és folyamatosan változott így a szöveg is. Milen azért választotta a filmet, mert félt attól, hogy élőben kell előadni. Szerinted azzal, hogy most filmet csináltál, könnyebb vagy nehezebb dolgot lett, mintha élőben adtál volna elő? Hát ezen gondolkodtam már, és nem biztos, hogy könnyebb volt, de örülök, mert így legalább van nyoma. Nem akarok előadni az EOS-ról, mert ahhoz nem értek, úgyhogy inkább elkezdtem videót vágni, mert az még inkább nem értek. Csináljuk azt, amihez a leginkább nem értünk, és abból kell kihozni a legjobbat. Azt hittem, hogy képtelen vagyok előadni, de igazából videót vágni is képtelen vagyok, és ezzel küzdöttem egy csomót, hogy a saját tehetetlenségemmel, de végül megoldottam. Úgyhogy biztos előadni is elő tudtam volna, de így jobb. Voltak nehézségek a folyamat közben? Persze, rengeteg, egyfolytában. Ma reggel lett kész, igaz? Igen, úgyhogy 3 hete minden nap ezzel foglalkozom. Úgy értem, hogy minden nap elővettem. Nem halogattam. Ugye elképzelted először azt, hogy kimentek, fölveszitek a lovakat, hogy ez így lesz, úgy lesz, néhány képpel hazajöttök, másnap megvágod, kis zenét keresel hozzá, és kész 3 nap, ugye ebből lett 3 hét, és nem egy napos forgatás ez, hanem több napos forgatás. Tehát gyakorlatilag időközben rájöttél arra, hogy a feladatot teljesen másképp kell megoldani. Igen. Ez vajon igaz a más emberek életére is, hogy elkezdenek élni, és rá kéne jöjjenek mondjuk életük közben, hogy az élet nem ennyire egyszerű, hanem teljesen másképp kéne élniük. Igen, és ez a jobbik eset, ha rájönnek. De általában nem jönnek rá, igaz? Ja. Általában végigviszik ugyanazt az akaratot, amit elkezdtek, és mi lesz belőle? Hát egy szar. Egy szar.